Na gyerekek, most! Eutanázia, itt nyitottam ki. Hol van a csomó? Én is egy mondatot hadd olvassak. Nemességi levél. Az értelmes ember számára a szerelem nem vasúti. Igen, már nem jó éppen állapodom. Csörögy. Vannak még fiúk? És akarják a lányok, hogy bejöjjenek elsős fiúk? Hogy fotózzam? Aha. Légy szíves, picit belefutkoltok a fénybe. Jó. Annyival beszélsz. Hogy? Annyival beszélsz. Nem én.